Sziasztok! Köszöntelek benneteket a CAD Professzornál. Én Koszorús Attila vagyok, és egy SolidWorks-os témakört fogunk ma megismerni. Ebben a videóban nézzük meg, hogyan lehet úgynevezett söprést, illetve pásztázást készíteni. A kettőnek nagyon sok köze van egymáshoz, rendkívül hasonlítanak. Egy dologban térnek el igazából, hogy az egyiknél kötött profillal futhatunk végig egy útvonalon valamit, a másiknál pedig szabadon választhatunk, hogy hányféle és milyen profilokat kapcsolok össze. Persze ez a szabadság azért majd meglátjuk, hogy bizonyos szabályokba ütközhet, vagy azzal be van keretezve, de menjünk is neki egyből. Ahogy én szeretnék valamit elkészíteni, ugye ezt a sweep-el, illetve a loft-tal fogom tudni megtenni, de ezeknek a használatához létre kell hoznunk egy vázlatot, úgyhogy érdemes a sketch fülre átlépni és indítani egy vázlatot. Legyen most ez a top plan. Itt elkészítek egy karikát, nem nagy dolog, legyen mondjuk ennek az átférője 40 mm. Ezzel tulajdonképpen készen is vagyunk, hiszen a profilt meghatároztuk, ugye ő itt van a térben, rajta fekszik a síkon. Egy másik vázlatban, nem ebben, meg fogjuk határozni azt az útvonalat, azt a pályát, amit szeretnénk, hogy bejárjon ez a kör. Ezt egy másik, rá általában merőleges, de legalábbis egy szöget bezáró síkon teszünk meg. Itt van a középpontja, és az sem rossz, hogyha hozzáérünk ehhez a profil objektumhoz. Az útvonalat, amit bejárjon, megrajzolhatunk egyenesekből, de rajzolhatunk neki íveket is, sőt az is lehetséges, hogy szabad görbét, ezzel a spline-t szeretném hangsúlyozni. Ezzel is lehet nyugodtan útvonalat készíteni, de talán nem annyira műszakis, úgyhogy inkább maradjunk ennél a változatnál. Ha készen vagyunk, akkor befejezzük a vázlatot, elkészült az útvonal, látszik, hogy nincsen lekerekítve, de igazából, hogyha visszalépek a vázlat szerkesztésében, még azt is megtehetem, hogy ezt az útvonalat lekerekítem, hiszen az szép, esztétikus, ráadásul a valósághoz igen közel van, úgyhogy az jó dolog, hogyha valamit csinálunk itt a sarkokkal. Menjünk is neki, lekerekítés. Jó lesz a 10 mm, mondjuk legyen ott, de inkább legyen nagyobb, mondjuk legyen 50, azért az mégiscsak jobban néz ki. Úgy, meg is vagyunk. Ezen az egy sarkon adok csak neki lekerekítést, hogy lássuk majd a többinek az alakulását. Hogyan megyünk ennek neki? Vissza a feature-re, és indulunk a sweep-tel. Tehát a söpréssel söpört objektumot készítünk. Kell egy profil, ő lesz a sketch profile, kijelöljük. Kell egy útvonal, de akár circular-t is választhattunk volna. Ugye a kettő között az a különbség, hogy a sketch-el a mi általunk meghatározott profilt fogja létrehozni. A circular viszont nem kérdez profil formát, hanem ő mindenképpen egy kört fog végigfuttatni, tehát még időt is spórol nekünk a SolidWorks, ez rendkívül jól ki van találva. Egyszerűen csak rákattintok ezután az útvonal kiválasztására, és látható, hogy amit egy vázlatban egy összefüggő elemként rajzoltam meg, azt ő mind be fogja járni, ebben az esetben ezt így könnyedén megcsinálja. Vannak itt még egyéb opciók, hogy melyik oldalra kerüljön, vagy hogy fejezze be, illetve hogy legyen ez egy falvastagsággal bíró valami, vagy éppen nem, de ezt is megadhatom neki, mondhatom, hogy legyen mondjuk 5 mm-es falvastagság, és akkor ő egy csőszerű elemet fog elkészíteni, ebből nem kell tömörnél maradnom. Ilyenre is van lehetőségünk. Pipa, elkészült a darabunk. Furcsa szívószál. Nézzük meg a lofted lehetőséget, hogyan tudjuk a lofteddal létrehozni mindazt, amit szeretnénk. Ahhoz, hogy a loftedot használjuk, ugyancsak létre kell hoznunk a vázlat elemeket. Itt többet is létre fogunk hozni, nem csak útvonalról lesz majd itt szó, sőt, főleg arról nem, hanem profilokról. Induljunk most is egy körrel, megrajzoljuk ezt, legyen mondjuk 80 mm, de ez is teljesen mindegy. Befejezzük, és itt van a térben, rajta fekszik a síkon. Ezzel az alapsíkkal húzzunk egy párhuzamos síkot, mert most ahhoz van kedvem plan, kiválasztjuk a megfelelő referenciát, akár a kör is lehet maga referencia, és legyen mondjuk ez az elemem, ugye ebben az irányban valahová eltolva, hogyha ez koincidens, ugye akkor ez így rendben is lesz, és ebben az irányban szeretném megadni a távolságot, és hogyha megadtuk a párhuzamos irányát és a távolságot, akár el is húzhatom, ugye, de hogyha megadom számértékkel, az még jobb. Mondjuk 100 mm ott is van, akkor már le is helyeztük ezt. Erre tegyünk rá egy másik vázlatot, ami a következő profil lesz, és most szándékosan egy teljesen eltérő geometriát választok, mondjuk egy ilyen téglalaposat.
Már gondolkodhatunk többféle valóságos megoldásban is, például egy légvezetéknek a szűkítése, vagy keresztmetszet váltója, de lehet ez bármilyen karosszéria elem is, illetve még háztető is lehet, templom, kupola, vagy bármi hasonló. Még egyet készíteni fogok, azért, hogy biztos legyen. Plan, és akkor induljunk el ettől a síktól fölfelé, legyen az is 100 mm-re, ez most így rendben lesz, és aztán erre teszünk egy újabb vázlatot, itt is van, és itt még jobban eltúlzom, legyen ez egy 6 szög akkor, de 3 szög is lehetne persze. Itt most megint kiszélesítem, és akkor lesz benne valami érdekes. Elkészült a 3 sík, a 3 síkidom, és most már nincs más dolgom, aktív a Loftid. A Loftiddal neki indulunk, és itt a profiloknál ki kell választanunk minden profilt, amit szeretnénk összekötni. Elég az egy-egy fővonalára kattintani, már el is készíti, és látszik, hogy itt szépen összegörbíti nekünk, ahogy ezt sikerül neki elkészítenie. Ezt úgy tudtam most megcsinálni, hogy megcsavarta. Választhatunk kiindulási és befejezési vagy formázást is. Megmondhatjuk neki, hogy mindenképpen normál irányba, vagy másképp jöjjön létre. Az egy irányba kihúzottaknál nem sok különbséget látnánk ebből, de hogyha a szöget vagy valami más zárnánk be, például útvonalat adnánk neki, ezt a Guide Curves-szel tudjuk megtenni, akkor már lennének ezeknek a parancsoknak is értelmei. Középvonalnak a paraméterét is meghatározhatjuk, hogyha szeretnénk, ugye ennek itt megint csak nem sok jelentősége van, hiszen egyenlőre egyenes, mert középre tettem minden, de mindjárt készítünk egy olyat is, ahol nem így néz ki. És hogyha szeretnénk, ebből is készíthetünk egy falvastagsággal rendelkező elemet, csak ez sokáig számolja, hiszen egy ilyen torz valaminél azért megadni, hogy mondjuk 5 mm legyen a távolság, az combos feladat, még egy SolidWorks-nek is, pláne, hogyha el tudja készíteni, de itt látszik is, hogy el tudja készíteni, ott van a falvastagság pipa, és készen van a darabunk. Egy igen extrém vázát csináltunk most, nem is néz ki rosszul. Nézzük meg most, mi van abban az esetben, hogyha 3 különböző síkon helyezkednek el azok a geometriák, amiket össze szeretnék kötni. Ebben az esetben most csak 3 kört rajzoltam ide, nem bonyolítottam meg, de természetesen választhatunk másmilyen síkidomot is, itt csak átmérőben tértem el, másban nem. Most, hogy megvan a 3 síkidom, már aktív a Loftid, és neki futhatunk. Menjünk szépen sorba. Első elem, második elem, látszik, hogy ilyen egyenesre próbálja majd összekötni, illetve a harmadik elem. Ennél azt mondja, hogy hát ezzel bajban lesz, mert nem fogja tudni összekötni, de hogyha én ezt a pontot áthelyezem máshová, ugye a vonópontját, vagy a kapcsolódási pontját, akkor már mindjárt másképp deformál. Ezzel tehát a legrövidebb utat próbálja bejárni a megfelelő pontok között, és így összeköti az egyes elemeket. Hogyha jól kezdem az elején, jól pozícionálok, például ide teszem, akkor egész kis hengeres, hurkás marad a dolog, hogyha nem jó ez, akkor persze ezen még lehet korrigálni, de van még ennél sokkal jobb módszer, nem ilyen kis össze-vissza, meg mazsolázás, bénázás, hogy valahogy csak sikerül, hanem ez a Guide Curves itt már értelmet fog nyerni. Nézzük meg, hogy hogyan. 2 kört rajzoltam meg, 2 különböző síkon, és ezeket szeretném én összekötni. Ehhez egy 3D-s vázlatot fogok létrehozni, 2D-be ugye elég egyszerű, ezt láthattuk is, bár ott is megadhatnánk, de 3D-ben még izgalmasabb. 3D-dimenziós vázlattal indulok, és egy szabad görbét fogok rajzolni. Oldalról induljunk el, figyeljünk rá, hogy az oldalán érdemes elkezdeni a rajzolást. Ha a vonal irányát nem találjuk el, akkor egy kicsit mozduljunk el 3 dimenzióba, és már is betalál a megfelelő síkban a vonal irányunk, ugye spline-nal nem annyira könnyű sokszor rajzolni, és hogyha meg vagyunk ezzel, és ide visszakötjük a másiknál, duplakat befejezzük, akkor kész is van a főútvonal. Innentől már csak Loftid, kijelöljük a 2 karikát, és mivel a vázlat befejezése után kijelölve maradt az útvonal, ezért ő ezt azonnal fel is ismerte, és elkészült a teljesen torz darabunk, ami az útvonalunkat követte le, tehát 3 dimenzióban minden irányban torzul. Így kvázi egy felületmodellhez hasonló elemet is létre tudunk hozni, nem muszáj felületmodellezéssel dolgoznunk. Persze, hogyha ennél valami összetettebb darabot szeretnénk, akkor ez már mindjárt nem lesz elegendő, de kiindulásnak jó. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is, remélem, hogy találtatok benne hasznosat. Ha igen, akkor kérlek, hogy iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok rá egy like gombot, egy kis hüvelykújjat,
Látogassatok el a honlapunkra, catprofessor.hu, várunk benneteket szeretettel a képzéseinken. Én Koszorús Attila voltam, ez pedig a Cat Professor volt. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!